Srácok, mi a Remenyik Zsigmond szakközépiskolából vagyunk, és a nevetekre lennénk kíváncsi elsőnek. És a ti? Oké, akkor pár kérdéssel készültünk nektek. Oké? Na, miért tartott fontosnak a Földnapját? Környezetvédelmi. Igen? Fontos megmegváltozó idő. Oké. A ti osztályatok hogyan készült a Földnapjára? Rajzokat készítettük. Igen? Szólások, közmondásokat és meseket. Oké, ez nagyon jó. Oké, akkor mit tevékenykedtetek ezen a napon? Hát bicikliztünk. Igen? Szavakat szerint. Oké. És mikor van a Földnapja, esetleg tudjátok? Tegnap. Tegnap volt. Oké, akkor nagyon szépen köszönjük az interjút, visszamentek az osztályokba. Sziasztok!